Mindig az emberek akarnak valamit más emberektől. Tehát amikor egy AI-t valaki lefejleszt arra, hogy deepfake videóval kicsalja valakinek a pénzét, az se a szoftver akarja. Tehát nincs öntudat, ez egy szoftverkönyv, mi nem tudunk teremteni, mi építeni tudunk. Egy mesterséges intelligencia alapú kihallgató tiszt nagyobb hatékonyságon működik, mint az, aki 20 éve dolgozott. Tehát végig nézi, és tudja, hogy hazudsz vagy sem. Most ott tartunk, hogy megdupláztuk, megtripláztuk az élettartamunkat, és ez egy csoda. Ezt egy paj sem tudta megcsinálni a Földön. Ez az elmúlt 150 év terméke. Ott tartunk, hogy akik most születnek, kb. 110 évre számíthatnak. Hány éven belül születhetnek meg azok az emberek, akiknek már soha nem kell meghalniuk? Ez egy jó hosszú téma, én azt mondom, hogy ez 100 éven belül lehetséges. A legtöbb előrejelzés akkor is az látszik, hogy ha jól megoldjuk az előttünk álló challenge-eket, akkor olyan gazdagok leszünk, mint még soha. Tehát, hogy ezek, akik most születnek, azok az emberek, azok milliószor gazdagabbak lesznek, mint mi. Nem a mesterséges intelligencia alapú robotok a gonoszak, hanem mi emberek. Ebből az alapállásból indul a jövőkutatós beszélgetés, amelyben a halhatatlanság mítosza, a robotszex és a környezeti fenyegetések is terítékre kerülnek. Az 1/1-ben Rab Árpád. Felkínálok neked 2 lehetőséget, hogy mivel kezdjük az interjút, jó? Az 1-es. Mi a legfontosabb változás, ami szerinted a következő évtizedben mindenképpen meg fogunk tapasztalni, és hogyan készülhetünk fel rá a legjobban? És a második verzió, szerinted hány évig csinálunk mi emberek még podcastot, és mikor jön el az az idő, amikor a mi hangunkon generál az AI egy beszélgetést az előre megadott kérdéskörök mentén? Választok a podcast. A podcastet. No, az első kérdést azt a mesterséges intelligencia írta. Ami teljesen korrekt, lényegre törő, egy picit talán sablonos. A második kérdés az ember kérdése, az én kérdésfeltevésem vagy interjúkezdésem lenne, ami talán picit provokatívabb, lehet, én azt gondolom, hogy ezért egy kicsit érdekesebb vagy izgalmasabb, és látod, te is ezt választottad. És ezzel nem akarok semmit mondani, csak azt, hogy ugye nagyon sok vita folyik most, hogy a mesterséges intelligencia mennyire fog betüremkedni a mi életünkbe, mennyire fogja kiváltani adott esetben mondjuk egy interjú szituációban mondjuk a riportert, 1000 más helyen az embert, de téged is egy picit jobban azt fogott meg, ami nem annyira szabályos, szögletes és teljesen korrekt. Igen, és nagyon jól érzékeled. A mesterséges intelligencia egy nagyon-nagyon fontos technológia. Tényleg, és szükségünk van rá, mert az emberiségnek arra van szüksége, hogy hatékonyabbak legyünk, okosabban viselkedjünk, mert sokkal lettünk, és meg kell osztanunk az erőforrásainkat, együttműködőbbé kell válnunk. Igazából a mesterséges intelligenciákból a háttérben működők a legfontosabbak, amik lehetővé teszik azt, hogy mi csak úgy éljünk, vagy hogy jobb döntéseket hozzunk. Tehát okos öntözőrendszer a mezőgazdaságban, vagy egy fűtés használat, vagy egy sebészrobot. Általában az emberek a generatív mesterséges intelligenciákat érzékelik, ezek, amikkel beszélgetünk, ír, rajzol, fest, gondolkodik, jósol, interjút csinál. Ezek közül ugye egyiket sem csinálja, hanem statisztikai algoritmusok segítségével lerakunk valamit, amiben mi látjuk bele ezeket. Na, ezt akartam tőled kérdezni, hogy azért szerintem tisztázni kellene, hogy tulajdonképpen a mesterséges intelligencia alatt mit is értünk. Mert az emberek többsége szerintem ma egy érző, gondolkodó, sok esetben manipuláló, hatalomra törő valamit lát ebben, gépet, miközben ezek még egyelőre, hogyha jól tudom, nagy nyelvi modellek, amelyek nagyon gyorsan csinálják meg azt, amit beléjük kódoltak, vagy amire utasítják őket. Igen, meg fogjuk tanulni. Egy kicsit máshogy gondolkodó szoftverről van szó. Én azt szeretem 3 részre osztani, és talán az embereknek is tudom javasolni, hogy jobban megértik, hogy egy nagy adattömeg alapján dolgozó statisztikai műveletek, amiknek van valamilyen kimenetel. Ez nem hangzik olyan szexin és vérforraló, mint amit valójában jelent, de ez azért fontos, mert az adatok az első. Tehát ha nem tud valamiről, akkor lehet a világ leggyorsabb algoritmusa, ő nem fog arról tudni semmit. Ha rosszul tud valamit, tehát rossz adatot adok neki, akkor rosszul fog működni. Jó, de most ma már, hogyha jól olvastam, akkor a mesterséges intelligencia a történelem folyamán keletkezett összes ember által írt könyvet, azt átfutotta, megtanulta. Azt már régen, az nem olyan nagy dolog, gépi szempontból nézve. Oké, szóval a tudásbázis az megvan, akkor a kérdés persze az, hogy innentől kezdve miből fognak tanulni, arról is lehet hallani, hogy a nagy
és fejlett mesterséges intelligenciák már egymást kezdték el tanítgatni. Na de hogyan, hogyha ugyanaz a tudásbázisuk? Igen, csak úgy képzeld el a helyzetet, hogy mondjuk beküldök egy gyereket egy könyvtárba, és azt mondom, hogy először olvasd el ezt a könyvet, utána ezt a könyvet, utána azt a könyvet. Vagy beküldök egy gyereket a könyvtárba, és azt mondom, hogy olvass el minden könyvet, válogatás nélkül ugyanúgy olvass el mindent. Utána válaszolj a kérdéseimre. És nem tudom, hogy a gyerekosztály könyvei alapján válaszol, vagy a tudományos osztály könyvei alapján válaszol. Vagy azt mondja, hogy az élet értelméről egy könyv volt, de a kávékészítés rejtelmeiről 10, akkor ő a kávékészítés rejtelmeit 10-szer fontosabbnak láthatja, kivéve, hogyha mi hangoljuk, állítjuk, beszélgetünk vele, finom hangoljuk, na és ezek a különbségek az emmi között. Most ez zajlik. Tehát elolvasták az összes könyvet, szuper. Ezen kívül bejött rengeteg adat még, a viselkedésünk, a mozgási adataink, stb. Szuper. De az, hogy ezzel valamit kezdeni, és mi az a jó kimenet, ami, tehát a statisztikai nagyon sok mindent lehet csinálni, de nem mindegy, hogy egy olyan képet fessek, ami a lehető legtöbb embernek tetszik, vagy olyat, ami a legkevesebb embernek tetszik, vagy olyat, ami a bizonyos régióban tetszik, és hirtelen a jó működéshez eljutok az emberi bonyolultságig, tehát amikor már a kivételek száma olyan nagy, hogy ő már nem tud jól működni, tehát nem ez a célja, nem az a célja, hogy lecserélje az embert, nem is tudja. Az a célja, hogy jól működjön. Hadd mondjak egy közlekedési példát. Önvezető autót fejlesztünk, mondjuk EMI. Azt mondom neki, hogy nézd, mindig menj a sáv közepén. Tehát tudom, hogy vannak helyzetek, amikor átlógsz az áróvonalon, de mondjuk kikerültél egy gyerek, vagy egy másik autót, vagy valaki vészvillog, és egy picit átlóg. Azt mondom az Eminek, hogy időnként átlóghat. Időnként mehetsz egy picivel gyorsabban. Időnként csinálhatod ezt, mert nem tudom, előzöl, és hogyha gyorsabban mész, egy kicsit elkerülünk egy veszélyes helyzetet. Akkor ő azt fogja mondani, hogy mehetek gyorsabban, vagy nem. És mire megtanítok neki minden apróságot, elveszem a hatékonyságát, mert akkor ő is elkezd össze-vissza vezetni. Ez a hangolás folyik most. A nagy nyelvi modellek, ezek a mondjuk úgy, hogy a mesterséges intelligenciák az első szintje, a szűk AI, ez megvan, nagyon jól működik. De most a általános AI-okat, tehát komplexebb feladatokat oldja meg, például a vezetés, ott ez egy nagyon izgalmas hangolási feladat, gyakorlatilag nevelésről van szó, és ebben van tapasztalatunk, több 100 éve vannak oktatási rendszerek. Érzelmeket lehet tanítani a mesterséges intelligenciának, vagy ez kizárt? Kizárt, nullák és egyesek sorozatáról beszélünk. Bennünk viszont vannak érzelmek. És van itt egy nagy csapdahelyzet, cselekedetből kevesebb van, mint motivációból, és mi emberek látunk bele érzelmeket. Tehát most mondok egy példát, rám ír. Van egy AI asszisztens, aki a barátom, és akkor óránként rám ír, reagál. Ez a viselkedés az, amit amúgy a barátaim tesznek, tehát figyelnek rám, és sokat csetelünk. És én azt érzem, hogy ő figyel rám, hiszen rendszeresen beszélgetünk. Elkezdesz hozzá kötődni. Igen, és én mondom azt, hogy figyel rám, nem figyel rám, ez egy algoritmus. Ha megölelsz valakit, akkor az lehet sok mindenből, udvariasságból, szeretetből, akár nem tudom, ki akarod venni a pénztárcát a hátsó zsebéből. Én azt mondom, hogy szeretetből öleltél meg. Azt mondom, hogy az AI milyen okos. Vagy azt mondom, hogy ő szeret, benne bízhatok. Hát igen, csak ezek nem léteznek. Erre mondtam, meg kell tanulnunk. Tehát nem bizalomról van szó, persze egy gép működik. Megszoktuk, hogy a liftnek megnyomom a gombját, akkor oda jön a lift. Ha nem, akkor azt mondjuk, hogy elromlott a lift. Csak a mesterséges intelligencia emberi képességeket utánoz, ezért természetes, hogy mi emberi motivációkat látunk mögé, de ezek nincsenek, és ez egy nagyon-nagyon fontos tanulási folyamat lesz. És nem szabad összekeverni. Mondjuk egy másik példát, mondjuk egy munkahelyen 5 éven belül 20 emberrel csetelek egész nap, de abból 10 EMI. Tehát megmondom, hogy figyelj, rajzold le ezt, írj egy előkészítőt, megyek be interjúra, de van ott egy humán is. Most akkor ezt nekem majd észbe kell tartani, vagy hogyha nem tudom, bunkombánok a mesterséges intelligenciával, akkor majd lehet, hogy bunkombánok az emberekkel is. Most még a ChatGPT-vel úgy beszélgetnek az emberek, hogy kérlek, nézd meg. De egy idő múlva az lesz, hogy hát már 100 000-szer kérdeztem tőle, meg úgyis csak egy gép, csináld. Mert még az se. Csak utasítások lesznek. Hát igen, csak hogy nem mindegy, hogy és ha egy emberrel beszélget, akkor mi a... Oké, de akkor ezzel azt is mondod, hogy a mesterséges intelligenciával kapcsolatos félelmeknek egy része, amelyek arról szólnak, hogy önálló életre kell a mesterséges intelligencia, ártani fog nekünk, átveszi az uralmat nagy rendszerek fölött, pénzügyi gazdasági rendszerek, forgalomirányító rendszerek, energetikai rendszerek fölött, akkor ezek nem valós félelmek. Most azt mondod. Igen, én azt gondolom, hogy nem azoktól félünk, vagy nem azon területen vagyunk óvatosak, ahol kellene. Nyilván
Tehát nem mindegy, mit teszel a végére. Tehát most egy rakéta irányító rendszer, egy atomrakétát egy emivel fogok irányítani, akkor az atomrakéta pusztítani, adj Isten, de arra megvannak a védelmi. De akkor nem a mesterséges intelligencia a gonosz, hanem az a gonosz, aki arra utasítja, hogy indítsa el az atomrakétát. Mindig az emberek akarnak valamit más emberektől. Tehát amikor egy AI-t valaki lefejleszt arra, hogy deepfake videóval kicsalja valakinek a pénzét, az se a szoftver akarja. Tehát nincs öntudat, ez egy szoftverkönyv, mi nem tudunk teremteni, mi építeni tudunk. Igaz, hogy borzasztóan összetett, de akkor is nullák és egyesek sorozata, és tudom, hogy ezt már mondtam, de azért kell kicsit demisztifikáljuk, mert nincs benne az öntudatra ébredés képessége, mi gondoljuk azt, mert nem nehéz azt elfogadni, hogy van egy rendszer, ami végül is meg tud távolról gyógyítani, vagy tud robotsebészettel, vagy elvezet egy autót, vagy kiszámolja azt, hogy a fekete lyuk mikor omlik össze. Hát az nem lehet, hogy nem okos, hát eddig ez volt az okos. Én is kutatóként 10 000 oldalt elolvastam, írtam egy oldal tanulmányt. Most meg ő elolvas több 100 millió oldalt, és írt 10 oldal tanulmányt. De nem mondhatom rá, hogy nem okos, hát ezt csináltam eddig én is. De ő nem akar kutatni, és nem ébred attól öntudatra, nem lesz kutató, hanem segíti az én kutatásomat. Viszont az, hogy mennyire adjuk át a kontrollt? Mit akarunk megtartani emberinek? Mikor legyünk hatékonytalanok? Ez a következő 10 év legfontosabb kérdése emberi szempontból, hogy persze lehet, hogy ez a legrövidebb út A-ból B-be, de ez egy kicsit hosszabb út, de szebb. Lehet, hogy megírja a verset azonnal, és oda tudom adni a kiszemelt jelöltnek, hogy megszeressen, de az, hogy közben írom a verset, rá gondolok, ez egy nagyon jó eszköz, de ilyen nagy kihívások vannak szerintem előttünk, hogy a munkaértékének megbecsülése, tehát hogy mennyi fizut kell adni az embereknek. Mennyit kell dolgozni érte? Mennyit kell dolgozni érte. Oda kell tennünk egy alkot. Mi van akkor, ha 8 óra helyett 2 dolgozok? Tehát jelen pillanatban nekünk az a problémánk, hogy túl sokat dolgozunk. Egyáltalán nem lenne baj, ha elvenni a munka egy részét, inkább azon a pénzünket veszi el. Mondjuk jó, megkapom a 8 órányi fizut 2 óra munkáért, szuper, de akkor már most kéne tudnom, hogy az a 6 óra alatt mit csinálok, mert hogyha azt, hogy hazamegyek, beszélgetek a gyerekemmel, vagy van időm levinni a szelektív hulladékot, vagy társadalmi együttműködések, akkor megmentjük a földet. Ha még többet dolgozok, csak gyorsabban, akkor egy olyan retrész, olyan versenyé válik, és ez azért élő példa, mert eddig minden technológiával ezt csináltuk. Tehát a gépek jöttek segíteni, jó, itt az e-mail, már nem kell postai levelet várni, akkor még több e-mailt írtunk, akkor mobil internettel bárhol meg tudom nézni az e-maileket, úgyhogy több időm lett, nem több időnk lett, mindenhol az e-maileket nézzük, érted? Tehát, hogy az nem egy jó alkú, hogy bevezetem a mesterséges intelligenciát, és a 8 óra helyett 8 órát dolgoznak, csak 10-szer gyorsabban, mert az nem jó. Amiről most beszéltél, ugye az a jövőről szól, vagy részben a jövőről, és megkérdeztem a mesterséges intelligenciát, hogy mi a véleménye egyébként Rab Árpád jövőkutatóról, és írjon neki egy igazán provokatív kérdést. És azt írta, hogy a jövőkutatás gyakran inkább hangzik sci-fi forgatókönyvek gyártásának, mint sem tudománynak. Mitől vehetjük komolyan azt, amiről ön beszél? Az nagyon jó benne, hogy forgatókönyvekről beszél, tehát hogy valóban megnézett valamilyen jövőkutatásit, mert ugye nem arról van szó, hogy egyféle jövő van, ráadásul a mi helyzetünk annyiban komplexebb, hogy egymás mellett élő struktúrákról lesz szó, tehát lesznek olyan munkavállalók, akik ilyen nagyon erős mesterséges intelligenciákról, és lesznek, akiknek abszolút nem kell az életébe, és oké, szebben fotóz vele. Vagy maximum a kocsiban használja a GPS-ét és az útvonaltervezőjét. Ez egy eszköz. Nagyon fontos, hogy azt nézzük meg, hogy milyen problémánk van, és akkor abba segít. Ha segít, használjuk. Ha nem segít, nézzük meg, hogy más használja, és akkor lehet, hogy én nem értem rá, mibe segít. Az az igazság, hogy 5-10-15 évre előre látni a jövőt, tehát a trendeket, azt látjuk. Abban téved, vagy az a provokatív ebben a kérdésben. Science fiction-t imádom. Arról álmodozni, hogy 100 év múlva mi lesz, az valóban egy ilyen science fiction, de kellenek a víziók. Amikor az emberiségnek nem voltak víziói, akkor meg is torpan. Tehát kell egy álom, ami felé mész. 1900-as pályázatban azt írták, képek voltak, hogy 2000-ben majd repülőautókkal közlekedünk, tableteket fogunk nézni, 1900, érted? Volt egy vízió, és most ezeket használjuk, hogy ezért vagy azért, mindegy.
De a jövőkutatásnak az igazán lényeges része a jelenről szól, tehát megnézem, hogy mi merre vezet, és visszajövök a jelenbe is elkezdem variánt. Ez egy nagyon élő dolog. A horizontomat tágítom ki. Kicsit úgy kell elképzelni, mint a kezdő autóvezetők, azok az előttük levő autót látják, de a profik már látják, hogy nézd, ott jön az a kamion, az a kereszteződéshez, és azért ott arra figyeljünk már egymásra. És te így definiálod a saját munkádat? Tehát a jövőkutatást azt úgy definiálod, hogy te vagy az az autó, aki nem csak az előtte lévőt látja, hanem mondjuk 1 kilométerre előre is? És a mögöttem levő autót, és a másik közben tudom azt, hogy a főútvonalon lehet, hogy gyorsabb lett volna. De honnan tudod mindezt? Tehát ez úgy bemondásra, vagy honnan higgyük el? Mert egyébként tök jól hangzik mindez, és el is hiszem, hogy nagyon sok science fiction-t olvastál meg, biztos, hogy megnézted a Szárnyas fejvadász 2049-et, az nekem egy nagy kedvencem nagyon egyébként, és sok minden van benne. De oké, de hogy mitől higgyem én el azt bármelyik jövőkutatónak, hogy ezek nem csak egy ilyen tényleg, hogy mondjam, az álmodozásból, meg a különböző ilyen regényekből és mozifilmekből vett szcenáriók. Igen, nagyon jó kérdés. Nyilván az egyéni identitásom is hozzátartozik, hogy például mikor engedjem meg magamnak az álmodozást. Tehát, hogy nem tudom, egy science fiction podcastben beszélgetünk arról, hogy majd nem tudom, jönnek a klingonok, vagy az ergek, vagy valami. Azért alapvetően ez egy nagyon sok adatmennyiségen alapuló csapatmunkákról van szó, különböző iparágak ismerete, trendek követése, amihez nekem van tehetségem vagy rutinom, az a mintázatok felismerése, igazából még fontosabb a jelenben mi az igazán lényeges. Nagyon nagy a kört sokszor, hogy millió a hír, melyik fontos rám, és ezeket kiszemezgetem. Hány iparágat követsz? Sokat, tehát 14 iparággal dolgozom, de viszont mindegyikben nagyon sok szakemberrel, tehát nyilván nem értek mindegyikhez. Tehát ez egy kicsit ilyen hub jellegű, csomópont jellegű, megvannak azok a területek, ahol én tartom magamat szakértőnek, de mondjuk nem tudom, egy orvosbiológiai kutatásnál nyilván beszélek egy biológussal is, meg egy orvossal is, vagy hogyha egy rakétamérnökség van, akkor igyekszem fejleszteni magam, másrészt meg nem mindegy, hogy kinek beszél az ember, most csak 2 példát mondok. Egy cégnek, mondjuk üzleti stratégiát készítek, akkor őket nem az föltétlenül az érdeklő, hogy az egész világon mi lesz, hanem az ő rámívon, mi az ő jó forgatókönyve. Mondjuk van egy terméke, egy olyan kék bögré, aminek 2 füle van. És akkor nem az érdeklő, hogy a teljes társadalom mikor fog 2 fülű bögrét használni, amikor fog a társadalom fele 2 fülű bögrét használni, mert az neki elég bevételnek. Amikor tudománykommunikációban a társadalomnak arról beszélek az embereknek, és hálás vagyok, hogy beszélhetek erről, akkor nyilván az, hogy értsük meg a világot, stb. Tehát ott nem annyira a számok operálnak, egy üzleti stratégiában meg igen. Hát azért csinálom 25 éve, és úgy eddig mindenki visszajött, de nyilván nem vagyok, bárcsak minden tudóságnak az 1%-a meg lenne, hanem egy örökös kétellyel kell magad felé állni. Milyen alapdiploma kell ehhez? Nem tudom, mert mint hogy azt tudom, hogy nekem milyenek vannak. Neked milyen van? Hát én bölcsész érdeklődésből indultam, van néprajz diplomám, antropológia, kulturális antropológia, szociológián PhD-ztam, de már az egyetemen elkezdtem informatikával foglalkozni, rendszergazda voltam, utána informatikai cégeknél dolgoztam, viszont e-business nemzetközi diplomám van. No, hát akkor azért elég sok, hogy mondjam, területre rálátsz, és említetted az orvos biológiát. Biztos követed Harari professzort, ugye a korunk egyik sztár történészét. Ő az egyik legnagyobb veszélyt most a biotechnológia és a mesterséges intelligencia találkozásában látja, mert azt mondja, hogy eddig volt bennünk egy fekete doboz. Az érzelmeinket, a gondolatainkat be tudtok zárni, és elvileg azt rajtunk kívül nem tudhatta más, hogyha mi nem mondtuk el. De az AI megjelenésével most a te pupillád tágulásából, a pulzusszámod emelkedéséből, a testtartásodból sokkal pontosabb képet tudna rólad adni mondjuk egy mesterséges intelligencia alapú elemző szoftver, mint amit én, vagy mint amit adott esetben te gondolsz, hogy látnak belőled. Ez tényleg valós veszély, hogy gyakorlatilag jobban fognak minket ismerni a nagyvállalatok végső soron, mint adott esetben mi magunkat? Nagyon szeretem én is Harari munkásságát, nagyon jók a könyvei, nagyon jók ezek a kifordított logikák, azért azt is érzem rajta, hogy az első könyvek azért nem tudom, 10 évnyi gondolkodást és kiporottságot tartalmaztak, amit most már van egy nyomás is, tehát azért fél év, 1 év utánnyomozása nem biztos annyira elmélyül, de ez egy nagyon fontos és nagyon jó gondolat.
Itt ugye két dolog van benne, ez a fekete doboz hatás, hogy valóban rejtély voltunk-e valakinek. Az ember mindig egy rejtély, mennyire tud megismerni mást. Egy üzlet azért nem azt akarja tudni, hogy mik az én titkos gondolataim, hanem mondjuk el akar nekem adni valamit, vagy sem. Ezzel a jelenséggel már találkoztunk, Big Data-nál elkezdtünk adatokat gyűjteni, és mindent tudtam az ügyfelekről. Tudtam azt, hogy merre jár, tudtam, hogy mennyi pénze van a számlán, stb. És akkor mi van? Egy banknak meg tudtam mondani azt, hogy nézd, amikor elhalad előtted, akkor mondja neki egy olyan hitelajánlatot, ami pont annyi, amit épp meg tud fizetni, de pont vágyik rá, és láttam, hogy tegnap hogy arra vágyott, egy személyre szabott hitelajánlat. De a banknak nem ez kell, neki van 3-4 hiteltermék, amit jól kiszámolt, hogy megérje, tehát a kereslet-kínálat viszonya. A közösségi média most valószínűleg rengeteg dolgot tud rólam, de 3-4 terméket akar eladni. Tehát ez a megismerésnek a maximalizálása az nem feltétlenül üzleti érdek, mert hogy jóval egyszerűbben, tehát reklámokkal, vagy politikai marketing üzenetekkel jóval olcsóbb és könnyebb befolyásolni valaki, mint az, hogy gondoljunk bele, hogy nem tudom, 10 processzor és 5 számítógép és több terabájtnyi videóanyag mesterséges intelligenciás elemzésével megtudja azt, hogy mondjuk én igazából kit kedvelek, vagy hogy. Ez lehet, de ezek nagyon drága rendszerek. Nagyon sok energiába kerül, ráadásul ezek nem összefüggő rendszerek, tehát nem az van, hogy az én életem minden pillanata rögzül, hanem sétálok az utcán, úgy viselkedek, stb. Tehát ezek a korlátai. Igen, de azért egy szót én ide vigyeztenék, hogy még nem összefüggő rendszerek, de pillanatok alatt azok lesznek, nem? Ez a része már pont lassabb. Sokszor ilyen kiábrándító dolgok miatt is, de ezek az adatrendszerek legtöbbször nem összefüggőek, még millió dolgot csinálunk papíron, néha ilyen CSV file és adattranszformációs, konverziós műveleteken megakad egy ilyen, tehát azért az, hogy ez így összehangolódjon. Vannak előnyei ezeknek az intelligens szoftvereknek. Most egy robottal dolgozom, akinek a szeme ugye egy kamera, és látja a hangulatodat, stb. Nagyon jó be lehet lőni, hogy mit érzel. Egy mesterséges intelligencia alapú kihallgató tiszt nagyobb hatékonyságon működik, mint az, aki 20 éve dolgozott. Tehát végignézi, és tudja, hogy hazudsz vagy sem. És milyen jó lenne mondjuk egy ilyen, hogy így odaáll egy ilyen robotzsaru az utcán, meghallgatja, hazudik, nem hazudik, két fél között, az AI meghozza a döntést, és 1 percen belül megvan egy bírósági ítélet, ami jót tenne a társadalmi bizalomnak, mert hogy amúgy van egy ilyen, hogy hát minden évekig tart, ki tudja, hogy dön, ebéd után a bírók jól lakottabbak mindig enyhébb ítéletet hoznak, ezeket látjuk az adatokból. De ez nem ilyen egyszerű, mert minden helyzet bonyolult, a törvény betűje vagy a törvény szelleme, stb. Ez egy jogos félelem, de még attól is messze vagyunk, hogy a jóra használjuk. Tehát, hogy az egészségügyi kutatásokban, vagy az élhető időslét biztosításában, az egészségügyben a tavalyi év volt az aranyév. Sose volt még ennyi felfedezés. Idén még több van. Olyan dolgokat tudunk csinálni, amit 1000 éve félünk. Például a demencia kutatásban óriási előugrás, rákutatásban óriási előugrás. Ezek ebből is vannak. Tehát régen, egy némi túlzással egy orvosi kutatásban 8-10-30 fővel tudtam dolgozni, most meg nagyon sok emberrel tudok dolgozni. Most az előnynél tartunk, de tény, hogy ezek nagy rendszerek, és ezek a nagy rendszerek általában két félnek érik meg, a politikának és az üzletnek. Ha már említetted az egészségügyet, és szerintem ez egy nagyon sokakat érdeklő kérdés, mit látsz most, hogy meddig hosszabbítható, vagy meddig tolható ki az emberi élet? Most ott tartunk, hogy megdupláztuk, megtripláztuk az élettartamunkat, és ez egy csoda. Ezt egy faj sem tudta megcsinálni a Földön. Ez az elmúlt 150 év terméke. Ott tartunk, hogy akik most születnek, kb. 110 évre számíthatnak. Ott tartunk, hogy most a nagy kihívás az, hogy oké, megdupláztuk az élettartamot, de a második fele is minőségi legyen. Tehát nem csak meghosszabbítani akarok egy nehezebben élhető állapotot, hanem hogy 60-70 fölött is még egészségesen élni. 20 éves test. Itt levágok a gémből egy rossz részt, azt a vért felújítom, ezt kicserélem. Ez egy alapvető igény, és egyébként jót tettem nekem egy kicsit pragmatikusan, hogy azok a nagy cégvezérek, akik elkezdték a garázsokban építeni a nagy informatikai cégeket, most elértek ebbe a korba, hogy érdekli őket ez. De ez nem utópia most, amiről beszélsz?
Ez a nem 110 utópia, év. ez zajlik, csak ez sokkal lassabb. Az a baj, hogy itt lassú. Most érted, folynak ilyen fejlesztések, hogy mondjuk génsebészettel azokat, amik ugye erodálódnak, vagy kárt okoznak, levagdossuk. Jó. Mondjuk holnap ide jön nekem valaki, és azt mondja, hogy Pigyó Árpád, ez működik. Én el is hiszem neki, levagdossa, de ez úgyis 30 év múlva fog akkor kiderülni, hogy majd mellé teszünk egy olyan Árpádot, akiből nem vagdostak le, meg egy olyan Árpád levagdostak. Vagy lehet, hogy akkor azt fogja mondani a másik Árpád, hogy jó, de te kevésbé légszennyezett környéken laktál. Tehát ilyen igény van. De na, itt hirtelen kinyúlik az idő. Ez a rész, hogy növeljék az életminőséget, ennek rengeteg ágaboga van a biokémiában, a génsebészetben, de egyelőre jóval nagyobb sikereket tudunk azzal elérni, hogy mondjuk csökkentjük a stressz, szabad időt adunk az embereknek. Mi lenne, ha sportolnánk, mi lenne, ha ezt tennénk, azt tennénk. Jól tudjuk, hogyha valaki, nem tudom, egy gyártószalag mellett 18 órákat dolgozott 40 évig, akkor az mennyire máshogy néz ki, mint az, aki egy jól létben élt, egy olyan kulturális tőkével, és stb. Most ez a nagy kihívás szerintem, nem utópia, de ez nem most lesz, ezek mindig nagyon lassan származnak le. Hány éven belül születhetnek meg azok az emberek, akiknek már soha nem kell meghalniuk? Ez egy jó hosszú téma, én azt mondom, hogy ez 100 éven belül lehetséges. Tehát 100 éven belül ez kiválasztott embereknek, igen. Itt van velük. A szuperexponenciális növekedés miatt, tehát nagyon felgyorsul most a kutatásfejlesztés. Milyen hatással lesz szerinted az a fajta technológiai robbanás, amiről most beszélünk, az emberi kapcsolatokra? Ez azért jó kérdés, mert ugye a technológia maga semleges, lehetőségeket nyújt, a választék nyílik meg. Tehát, hogy így is elintézhetsz valamit, úgy is elintézhetsz valamit, és legtöbbször mi választunk. Tehát nem is az a kérdés, a technológia, tehát a technológiára fogjuk azt, ami igazából a mi döntéseink. A technológia azt mondja, szinte olyan az olyan. De az, hogy én hogy oldok meg egy helyzetet, ugye beszélgettünk is erről a példáról, hogy édesanyámat hogy látogatom meg, ez igazából az én döntésem, nem a technológia idegenít el, vagy nem idegenít el, hanem mi változunk, az tény, hogy a szinte olyat sugallja az üzlet. Tehát azért a technológiák, amikor itt beszélünk, ezek mind üzleti termékek, az internet, az összes szolgáltatás. Az üzlet nyilván azt akarja, hogy használja. Az üzlet azt fogja mondani, nézd, teljesen ugyanolyan, hogyha videócsaten beszélgetsz, mert az gyártó azt mondja, használja engem. Igen, de tudjuk, hogy nem ugyanolyan. Tudjuk, hogy nem ugyanolyan, mégis meghozzuk, mert egy rohanó világban élünk, és mondhatom azt, hogy viszont meg amúgy évente egyszer találkoznék vele karácsonykor, így meg minden nap nézzük egymás arcát. Szerintem az a nagyon fontos, nem a technológia, hanem az, hogy mik a mi valódi igényeink, és nagyon sokszor a technológiára fogjuk. Tehát van egy túlpörgött világunk, ahol szerintem mindenki küzd a munka és magánélet egyensúlya, vagy a preferenciák, mit is akarok én, boldog akarok lenni, én időt is akarok, családra is akarok, de ez is legyen, az is legyen, és akkor így variálunk. Az önmegismerés, az őszintesség és az alázat szerintem a jó technológia használatnak az első szintje. Ahogy én olvastam a veled készült interjúkat, te sokkal optimistább vagy, és sokkal megengedőbb vagy a technológiával, a mesterséges intelligenciával kapcsolatban, mint az átlag. Meg úgy általában a jövővel kapcsolatban is optimistább vagy, de én meg azt kérdezném, hogy mire föl ez az optimizmusod? Mert hogyha körbenézel a világban, akkor azért azt látod, hogy polarizálódik mindenhol szinte a társadalom, megjelennek a szélsőségek, elindulnak nagy néptömegek, népvándorlások vannak, a fejlett országokban demográfiai hanyatlás van, a világ más területein demográfiai bumok vannak, ez is okozzák ugye ezeket a mozgásokat, beszélhetünk a klímaváltozásról, beszélhetünk az egyenlőtlenségekről, hogy a világ leggazdagabb 1%-ának kezében összpontosul a világ vagyonának több mint fele, vagy lassan már 2/3. Szóval, hogy mire föl az optimizmusod, amikor ez mind itt lebeg a fejünk fölött, és ilyen robbanás előtti helyzetet érzünk nagyon sokan? Persze, emellett van az, hogy ugye hosszabban élünk, mint valahol soha nem volt ilyen gazdag az emberiség. Tudom, hogy számos probléma van a Földön, de most akkor is 14% alatt van a teljes létminimum élettartam száma, és ez még 30 évvel ezelőtt is 40 volt, 70 évvel ezelőtt 80, és hogy ugyanennyi adatot lehetne szembehozni. Tény, hogy nagyon sok a kihívás, viszont az is tény, hogy ezeket mindig megoldottuk annó, amikor két viking srác ücsörgött egymás mellett, és azt mondta, hogy tudnánk már megoldani, hogy legyen kaja tavasszal is, oda megyünk, elvesztük valakitől, vagy elkezdünk növényeket ültögetni, vagy
elássuk a föld alá, megoldjuk a kihívásokat. Ami most nagyon nagy változás, hogy amikről itt mind beszéltél, ezek globális változások, és valóban figyelnünk kell ezeket. De sokkal több problémát láttunk, mint amit eddig láttunk valaha. Mert most már az is izgat, hogy nem tudom, a dél-koreai miniszterelnök mit csinál, de az is izgat, hogy a kriptopiac az Egyesült Államokban hogy van, de az is, hogy az Dél-Afrikában nem tudom, kiszáradt egy tó, és ez mind pontos. Mert hogy mindenről tudunk, ugye? Ma minden itt van előttünk, ez egyébként sokszor szerintem frusztráló is, vagy legalábbis engem frusztrál, hogy annyi minden jön velünk szembe, hogy egyrészt nem tudjuk kiválasztani ugye az értékeset az értéktelentől, tehát hogy ömlik ránk ugye nagyon sok mindent, a hasznosat a haszontalantól, és van egy ilyen katyvasz a fejekben. Igen, nem véletlen, hogy szinte állandó beszédtéma szerintem mindenkinek, hogy ki milyen hír, honnan fogyott hír. Nem véletlen, hogy ez a hatalmas katyvasz visszahozta a kapuőröket. Tehát a kapuőrök eltűntek 10-15 évvel ezelőtt, nem is kell, már az emberek mindent tudnak. De lett egy hatalmas zaj, se tudom mi van, és akkor szépen visszamegy, és azt mondja, hogy jó, de ez a srác okos, és lehet, hogy utána tudnék olvasni 2 hónap alatt, de meghallgatom tőle 1 óra alatt. Ugye, bocsánat, csak hogy lefordítom, mi egy generáció vagyunk nagyjából, ugye régen például az újságírásban, ugye a kapuőrök a szerkesztők voltak, igen, akik átengedtek bizonyos információt, hogy mi az, amiről az olvasónak, hallgatónak, nézőnek tudnia kell, és tájékoztatnom kell őket ezekről, és mi az, amiről nem. Tehát volt egy olyan, persze aztán ugye a történelem változásaival ezt néha cenzúrának hívták, néha meg nem. Igen. De hogy volt egy olyan ember, aki szűrte az információkat. Egyébként ma is van kapuőr, csak algoritmusnak hívják, nem? Van algoritmus kapuőr, van az is, hogy megtehetem, hogy már nem kell a kapuőrökre figyelnem, én azt mondom, hogy informális csatornákon gyűjtök, tehát hogyha nem tudom, orhida termesztéssel akarok foglalkozni, belépek egy olyan közösségi média csoportba, és ott mindent megtanulok más emberektől, de lehet, hogy egy orhida AI letöltök, és az mindenben segít, de lehet, hogy meghallgatok egy szakértőt, és az is lehet, hogy én magam kísérletezek, csak azért, hogy megtanuljam, választhatok, és ezért nagyon fontos. Nyilván van előnye, hátránya annak, de ilyen variáció mennyiség se, ez a második, amiért ilyen nagyon sokan félnek a jövőtől, hogy annyi minden lehet, és mindig ez egyik kéz, másik kéz, ahogy a közgazdaságtan szoktuk mondani. Igen, de ha ezt csináljuk, akkor az lesz, ha azt, akkor úgy, az is történik, ez is hat rám, értem, tényleg sok a kihívás. Soha nem volt még ekkora eszközkészletünk hozzá, soha nem volt ennyi lehetőségünk. Mármint, hogy megoldjuk ezeket a kihívásokat? Igen, tehát ez tényleg. És ezek megoldhatóak szerinted? Megoldhatóak, biztos, hogy megoldhatóak, az nem kérdés. Tehát az, hogy a teljes földön a víz problémát megoldjuk, de úgy, hogy nem tudom, a szabolcsalma termesztettől kezdve az afrikai sivatagokon át, az emberiség GDP-nek 1%-a. Több pénzt lövöldöztünk el tavaly háborúkban, mint ami erre kellett volna. Hogyha itt nem tudom, lenne valaki, nyilván mert én vagyok a legokosabb, nyomogatnám, meg lehetne oldani. Nem az a kérdés, hogy meg tudjuk-e oldani, biztos, hogy meg tudjuk oldani. Biztos, hogy el tud tartani a föld 10 milliárd embert is. Biztos, hogy nem lesz több, mert látszik a demográfiai görbe. De az az egyszerű tétel, hogy ha a megfelelő időben a megfelelő mennyiségű erőforrást a megfelelő módon használjuk el, na ez zajlik most. És ez üzleti modellek, geopolitika, döntések, változások, de hát én értem, hogy de nem szabad félni a jövőtől. Azért sem szabad félni, mert tényleg meg tudjuk oldani. Nem csak technológiai trendváltozások vannak. Az egyik kedvenc példám az ugye, hogy most emberiség történetében először nagyobb vagyon lesz a nőknél, mint a férfiaknál, mert egy együttműködő társadalomra van szükség. Egy csomó ilyen változás van, ami arra mutat, hogy figyelj, működjünk már együtt. Azt, hogy idegenekkel tudok együttműködni, beszállok az autójába és elvisz valahova, vagy elzárom a fogmosóvizemet és cserébe adókedvezményt kapok, erre való a technológia. Együtt fog működni. Az a kérdés, hogy milyen gyorsan zajlik le, tehát mennyi vesztese lesz a folyamatnak, vagy sem, erre való a jövőkutatás. A másik az, hogy ez egy ilyen korszak, ezért izgalmas, viszont most nagyobb a mozgástér. Tehát azt mondom, hogy nem tudom, most a térbeli horizontunk is kinyílt, tehát az egész földet is nézzük, de az időbeli horizontunk is kinyílt, nagyon sokat csatázunk, az a jó, de akkor 20 év múlva mi lesz? Okosabbak lettünk, de néha meg egyszerűbb, amikor a római birodalom válsága volt és omlott össze, akkor én szerintem kevés már római jogú paraszt volt ott, aki azt mondta, hogy igen, ez az élelmiszer árrobbanás ahhoz fog vezetni, hogy a császárokat néhány év múlva néhány gót azt fogja mondani, hogy figyelj, leülnék a te helyedre. És jönnek a barbár törzsek, vagy népek, és betörnek. Megomlik a gazdaság, túlterjeszkedik, egyébként kommunikációs válság. Szóval
rengeteg kihívás van, és rengeteg probléma áll előttünk. Viszont ilyen széles eszközkészlet, és nagyon sokan problémának fogják fel, hogy ennyien vagyunk, pedig ez a legjobb, mert van 8 milliárd emberünk, aki mind tesz azért, hogy ez változzon. De viszont ha nincs jövővíziónk, és nem bízunk a jövőbe, akkor ezt se gondolod komolyan, lesz. hogy mind a 8 milliárd ember azért tesz, hogy nekünk jobb legyen meg, hogy megváltozzon valami. A 8 milliárd embernek a jelentős része információhiányban szenved még a mai napig, nem? Függetlenül attól, hogy nyilván mindenhol már Afrikában is interneteznek, meg social médiát használnak, és a fiatalok ugyanúgy tudják, hogy mi történik New Yorkban, meg Tokióban, de azért az, hogy mind a 8 milliárd ember a jót akarná, az szerintem erős túlzás. Hát például edukációbéli problémák is vannak. A 8 milliárd ember mindegyike minél hosszabban, minél egészségesebben, minél boldogabban akar élni. Ja, ezt nyilván tudják, igen. Azért nem lebecsülve az egyéni felelősséget, meg hogy vannak őrültek, meg vannak azok, akik visszaélnek az emberek bizalmával, vagy becsapnak embereket, nem szeretem őket, az emberiség javarésze az építő jellegű, együttműködő jellegű, csak jobban látszik a rombolás. Tehát én lehet, hogy egy 1000 évig nyírom a gyepet, aztán angol gyep lesz belőle, mert annyira szép lett, és akkor jön egy valaki, és feltúrja. De attól ott még az zajlott. Azért működik a társadalmunk, meg a világunk, az emberek túlnyomó többsége normális, és csak élni akar. Említetted ezt a 10 milliárdos számot, és nagyon érdekes, hogy 5 évvel ezelőtt beszélgettem egy amerikai orvos biológussal, aki 5 éve azt mondta nekem, hogy nagyjából az látszik a trendekből, hogy ugye a világ fejlett részein demográfiai hanyatlás van. Ahol most boomok vannak, az Afrika, Ázsia bizonyos része, Dél-Amerika. És azt mondta, hogy nagyjából a népesség, csak azért mesélem ezt el, mert ugye a demográfiai gondok, a túlnépesedés az most nagyon fókuszban van, hogy 10 milliárdig fog fölmenni az emberi, vagy a bolygó népessége, és utána elkezd először lassan, aztán meredekebben zuhanni, mert mindenhol, ahol edukálódnak a társadalmak, ahol már nem lesz szükség 8 gyerekre, mert nem ők tartják el a házi gazdaságot, és ahogy a nők szerepe megváltozik a társadalomban, úgy csökkenni fog a gyerekszám, és gyakorlatilag ez vissza fog menni majd jóval kevesebbre, mint amennyien most élünk. Igen, földön. ez látszik, és amúgy látszik is, és ez is egy nagyon összetett kérdés, mert hogy miért akarok gyereket, de most menjünk le csak a biológiai szintre. Tehát a paj fenntartásnál a minél több gyerek biztosítja, amikor magas a csecsemőhalandóság, sok gyereket szülsz, néhány megmaradjon. És most tényleg nem így gondolkodok róla, meg egyikünk se így gondolkodik róla, de most demográfiai görbéről beszélünk. De ahogy elér a társadalmi fejlettségi szintet valami, akkor már megjelennek az okosabb döntések. Hány gyereket vállalunk? 3, 2, 1, van, aki 1 sem. Tehát nagyon sok olyan modellünk, ami régen magyarázott sok mindent. A közgazdaságtannak például az a modellje, hogy a gyerek az egy hosszú távú befektetés. Azért van, hogy majd megfelelő időben fizesse vissza azt a kölcsönt, amit belé fektettél. Nyilván egy pragmatikus hozzáállás. Hála Istennek emberek vagyunk, és van, aki szeretne gyereket, van, aki nem. De faj szinten nézve valóban ezt a görbét látjuk. Az a reprodukálási szint már világátlagban sincs meg, mint ami volt 20 évvel ezelőtt, tehát megy lefelé a görbe, nyilván van, ahol fölmegy, van, ahol le. És itt az optimizmusról, meg a ki mit akar dologról, ez nem azt jelenti, hogy én nem látok millió problémát, vagy nem látok millió rossz forgatókönyvet. De az is látszik, csak tehát a normál folyamatokat amúgy se érzékeljük. Egy dzsungelben a tigrist nézzük. Ezért nem is beszélek a normálokról, de viszont azért vagyok optimista, mert én látom azokat a dolgokat, amik azt a sok fejlesztést, ami történik, a sok változást az emberi fejekben. Szerintem a kulcs az, hogy ezeket a változásokat hogy éled meg. Ha én döntök, hogy 3 gyerekem legyen, 2 vagy 1 vagy 1 sem, de szabadon dönthetek, akkor ez egy boldog világ, és én örülök. Ha valaki azért van 2 gyereke, mert nem engedélyeznek harmadikat, vagy van, akinek 0 engedélyeznek, vagy azért van 10 gyereke, hogy 2 megmaradjon élve, azok az én számomra rossz forgatókönyvek, amit ki kell védenem. A világ nagy részében most dönthetünk, egy nagyon komoly döntés ugye egy gyerekvállalás, és azért nagyon jó, hogy előhoztad, meg kevesen szokták előhozni, pedig ez egy nagyon kemény jövőkutatási probléma, hogy kivállal a gyereket, vagy hogy. Ez egy 20 éves horizontot lősz be, mert tudod, hogy 20 évig, 18 évig más lesz az életed, így, vagy úgy. Tudom, hogy valaki úgy vállal, hogy ezt nem gondolja végig föltétlenül, és nem csak azért, mert nem tudom, egy részeg éjszakáról van szó, hanem nem gondolkodik ezen, hanem legyen.
De hogy egy tudatos társadalomról beszélünk, jó, hogy választhatunk. Most választhatunk. Tehát azért ne legyen valakinek gyereke, hogy megmaradjon 10-ből 1, de azért se kell valakinek gyereke legyen, hogy a fajból maradjon, de azért sem kell, hogy ne legyen gyereke, mert jaj, hát mennyi ember elárasztja a földet. Nem, ezen túl vagyunk. Volt egy utopisztikus megjegyzése még ennek a bizonyos amerikai orvos-biológusnak. Azt mondta, hogy az lesz egy nagyon nagy vízválasztó, amikor megjelennek azok a humanoidok, akik igazi társak lesznek. És ugye amúgy is atomizálódik a társadalom, magányosodnak el az emberek is, és azt mondta, hogy képzeljünk el egy olyan világot, mondjuk visszarepülsz te most 30 évvel ezelőtt, és akkor tini 20 éves vagy, és a kedvenc színésznőd, akiért rajongtál, az megvehető. Bőrtapintással, ugyanazzal a hajjal, olyan hangon szólal meg, akkor kapcsolod ki, amikor akarod, és az volt ugye az egyik ilyen pont, hogyha megoldódik a szex, ami egy alapvető igénye ugye az embereknek, akkor gyakorlatilag mindent megoldanak vele, és azért fogják ezt választani az emberek, mert az emberi kapcsolatból kiveszik a melót. Kiveszik azt, ami a küzdelmes része, a veszekedéseket, a kompromisszumkötés, mert az emberek nem akarnak kompromisszumot kötni, és ha lesz mellettük egy olyan társ, akivel mindent meg tudnak beszélni, a sportról, a kultúráról, a gasztronómiáról, az utazásokról, bármiről tud vele beszélgetni, bármikor ki tudja kapcsolni, bármikor be tudja kapcsolni, amikor szüksége van rá, akkor gyakorlatilag ez lesz az emberiségnek a demográfiai halála. Nagyon szeretem ezt a témát, mert egyrészt már most itt van. Tehát a mesterséges intelligencia chatbotok nagyon sok embernek jelentenek már társat. Most azt hittem, hogy azt fogom mondani, hogy van már egy ilyen robotod otthon. De fogok arról is beszélni, mert szeretem a robot témát, de például az, hogy mennyire terjednek most ezek az előfizetéses chatbot szolgáltatások is, az pont ezt az élményt nyújtják. Én előfizetek, és akkor van egy barátom, aki mindig válaszol nekem, aki okos, aki nem árulja el a titkaimat, fiatalok között egy komoly probléma, elmondtam a barátomnak, továbbadta, kigúnyolta. Tegyük hozzá, bocsánat, hogy olyan hangon szólalnak meg, amilyet mi választunk, tehát hogyha bugónői hangot akarsz, igen, hogyha fiatalos férfit akarnak a lányok, akkor olyan, hogyha egy mélyebbet, akkor olyan, szóval hogy olyan, eleve ugye az is szimpátiát kelt, hogy milyen hanggal beszél hozzánk valaki. Igen, mindig a kicsi közelítés a jó, tehát hogy azért amikor, nem tudom, a nagy videó streaming szolgáltató eladja az adataimat, hogy én milyen filmeket szeretek, akkor nem az lesz, hogy én egy év múlva olyan reklámot látok, ahol a kedvenc színészem van, hanem egy olyan avatárt látok, aki 20%-ban tartalmaz a kedvenc színészemet, mert akkor nem tudom miért, de kedvelem. Ha ráismerek, hogy ez a kedvenc színészem, arra már van tapétalátásom, hogy na már megint elad valamit. Tehát, hogy ezek a helyzék. Valóban azon a hangszínen beszél, és mindig ott van, ugye van egy gond vele, hogy nem létezik. Tehát, hogy ez csak egy AI chatbot, mesterséges intelligencia beszélgető szoftver. Ennek ellenére terjednek. Azon az kicsit talán moralizálás vagy értékdöntés, hogy melyik kapcsolatért többet az, amiért megküzdöttem, és kompromisszumok, de olyan kompromisszumok vagy sem. A robotok nem tartanak itt, és nem is érdemes felé menni, nagyon nehéz ügy. Egyébként a szexrobotok piaca volt az, ahol legtöbbet foglalkoztak ezzel, de igazság szerint már az emberi bőr egy nagyon-nagyon nehéz. Mi megszoktuk, hogy van, lehet, hogy nem mindenki foglalkozik egész nap vele, hogy milyen jó, hogy van bőröm, de amúgy egy borzasztó nehéz dolog megcsinálni azt, hogy tapintásra emberi legyen, de legyen egy hőmérséklete, magyarul akkor a robotot fűtenem kell, vagy megoldanom, stb. Tehát olyan apróságokon hal meg a projekt, hogy stb. A robotipar nagyon nagy lendületet kapott, nyilván úgy, hogy a fejükbe mesterséges intelligenciát rakunk, és én is csinálok ilyeneket most. Az, hogy egy robot, egy fizikai robot teljesen emberre hasonlítva legyen, egy ilyen társat jelentsen, hogy ez egy borzasztó nagy erőforrás. Ezt úgy képzeld el, hogy már most az emberiség, nem tudom, 5-ször annyi energia kellene, mint amit most használunk. De hát az egyik probléma, hogy ne gyújtsuk fel a bolygót, tehát hogy már most takadunk. Ha ilyen robotokból csinálnék mondjuk 1 milliót, akkor 10-szer annyi energia kellene ahhoz, hogy mikor ennek már van megoldása. Tehát az a borzadály völgye miatt, tehát egy ideig szeretjük az emberszerű állatokat, valamiket, nagy a szeme, cuki, de amikor már nagyon kezd hasonlítani az emberhez, akkor már visszataszító, és akkor van az utolsó szint, amikor pont olyan, mint az ember, nem tudom megkülönböztetni. Ezt nem tudjuk elérni, mondjuk lehet, hogy egyszer el tudjuk érni, de nagyon drága lesz. Nem a mostani hullám problémája, tehát a hullám az a 30-40 éves ciklus, hanem talán a következő, mert embereket tudunk csinálni, meg emberből sok van. Olyat, ami nem emberszerű robot, de mondjuk segít gondozni
édesanyámat otthon, vagy egy recepciós, vagy a kertben levágja a füvet. Vagy a Holdon épít egy bázist. Tehát ott kell használni a technológiát, ahol amúgy nincs más megoldás. Olyankor térül meg egy csomó technológia, amikor megjelenik a probléma, akkor kell életre. A metaverzum, 1000 éve várjuk a metaverzumot, de majd akkor pedig életre kell, amikor szükség van rá. Nem tudom, egy 200 éves űrutazás alatt tök jó lesz egy metaverzumot építeni, hogy ők azt mondják, de hát egy bolygón élek, közben meg egy hajó megy valahova, űrhajón. Tehát, hogy a robot technológiának ez a nagyon emberpótló része, ez erőforrásban és kutatásfejlesztésben is nagyon messze van, az viszont akár a felnőtt oktatásban, hogy bizonyos érzelmeket visszajelző ilyen tudod, hogy robot, de azért többet ad, mint egy képernyő, annak van üzleti, ez a következő évek nagy üzleti trendje. Amit viszont mondtál, hogy ilyen társakat keresnek majd, ez viszont van, ez a jelen. Nagyon sokan chatbotokban találják meg a beszélgető partnerüket. Sokan vagyunk egy figyelemhiányos társadalomban, amikor arról van szó, hogy a mesterséges intelligencia nem működött egy óráig, és a kislány zokogva ment be, és a média bejárta, hogy hát most a mesterséges intelligencia milyen függő a kisgyerek, az én fejemben az akkor is az, hogy azért kéne AI-t fejleszteni, mesterséges intelligenciát, hogy a szülője otthon lehessen, és nem magányosan csak egy AI legyen a társa, egyébként Alexa, a hangvezérlő robot. Tehát a robotok nem az ember cserére vannak. Jelen pillanatban tegyük hozzá. Jelen pillanatban, de az igazság, hogy tökre tudjuk, hogy kell új embereket csinálni. Tehát hogy az úgy oké. Az, hogy egy funkcionális robot sokkal jobban működik. Mi emberek tényleg nagyon komplex lények vagyunk, és igazából azt nem tudom, hogy kinek mi a szórakoztató. A kompromisszumok kötése, van, aki a párkapcsolatban vitatkozni szeret, van, aki meg azt szereti, ha megmondják, mi van, csak legyen valaki, ilyen, ne legyen egy millióan vagyunk. Gondolj bele, hogy ezt nagyon nehéz. Üzleti szempontból ezek iszonyatos vakvágányok tudnak lenni. Tehát mi magunk sem tudjuk, mitől vagyunk boldogok. Képzeld el azt a helyzetet, kapható ilyen robot. Most elmegyek a webshopba, és a kedvenc színésznőm, akire 1000 éve rajongok, megnyomom, megrendelem, kijön. Milyen személyiséget állítsak be? Hát csinálj meg mindent, amit mondok neki. Rendben, 2 hét alatt tudom meg. Jó, legyen egy olyan hobbi, ami engem is él, vagy csináljunk valami olyat már, amit nem tudok, érted? Tehát ez a nagyon egyirányú, az sose hosszú, hanem azt bérelni szoktuk, azt a szolgáltatásokat. Mondanám azt, hogy térjünk vissza rá 50 év múlva. Ezt kívánom mind a kettőnknek. Térjünk vissza, jó? Így van. És akkor ugyanígy nézünk ki. Nem, hogy a biotechnológiának köszönhetően. Igen, és akkor a nézők majd agyolnak, hogy most akkor ők robotok vagy sem. De hát most csak egy apróság, de most az internetes tartalmak 30%-át robotok írják, és 40%-át csak robotok olvassák. Tehát amúgy ők tökre el vannak ezzel. Rémisztőek a számok, amit mondasz. No, az elmúlt 150 évben a technológiai evolúcióban az történt, vagy azt látjuk, hogyha végignézünk így a történelem folyamán, vagy legalábbis az elmúlt másfél évszázadot megnézzük, hogy minden generáció egy picit gazdagabb lett és jobban élt. És én mostanában kezdtem el azt olvasni könyvekben, interjúkban és hallgatni különböző konferenciákon, hogy elkezdték azt mondogatni, hogy a mostani fiatal generáció az első, amelyiknek hosszú idő után nem biztos, hogy jobb lesz. Ez egy válsághelyzetnek érzik az emberek, egyrészt nem igaz. Tehát a legtöbb előrejelzés akkor is az látszik, hogy ha jól megoldjuk az előttünk álló challenge-eket, akkor olyan gazdagok leszünk, mint még soha. Tehát, hogy ezek, akik most születnek, azok az emberek, azok milliószor gazdagabbak lesznek, mint mi. De ahhoz a jó forgatókönyv kell. Oké, de a gazdagságot miben méred? Na, és ez a még érdekesebb, és nagyon jó a kérdés, mert azon, hogy mitől boldogabbak az emberek, és ez már reflexzerűen erre emlékszem, és ez a kritika jött elő, és egy cikkben válaszoltam rá. Én például boldogságban, élményekben, stb. Mérem. Tehát az, hogy az én generációmnak volt egy olyan építkezése, hogy ha dolgozok, akkor egyen nagyobb lakásom lesz, vagy lesz autóm, stb. Most meg van egy olyan generáció, akit 20 év alatt több élmény ért, mint engem 40 év alatt. Persze, közben meg mellette az van, hogy már nem is tud lakást venni, mert egyszerűen a gazdaság úgy alakult, pont azért meg globális piac van, és már nem csak a hazai szereplőkkel küzdök egy hazai lakáspiacon, és mivel mi
mi országunk egy tök jó helyen van a klímaváltozás szempontjából, és egy nagyon kultúrált ország, ezért nyilván a lakáspiacunkat nem csak a hazai trendek, hanem a nemzetközi trendek befolyásolják, van benne ez is. Erre mondhatom, ez egy gond. Lehet azt, hogy erre nem az Airbnb a megoldás, mármint, hogy úgyis csak kiveszek egy lakást. Tehát nem azt jelenti, hogy nekik ki van, hogy mondjam, arany ösvény van, ami vezet egy csodálatos jövőben, de az, hogy mi a gazdagság, vagy mi a siker, vagy tehát azért az történt, hogy amikről mi álmodoztunk, azt oda raktuk eléjük. Arról álmodoztunk, hogy csak úgy átmegyek a határon, hogy mindent tudsz, hogy az lehetsz, aki akarsz. Ezek voltak az álmaink. Most ezt oda külföldön tanulhatsz. Igen. De egy összetett világban születnek, és szerintem az egyik legkomolyabb probléma, amit mondunk nekik 1000 éve, és csodálkozunk, hogy milyen nagy a lelkizavarok száma, az, hogy úgy sincs jövő, csak a közül választ, hogy a robotok pusztítanak el, vagy a természet, vagy egy másik ember. Akkor miért legyen társadalmi bizalom? Akkor miért építsen egy jövőt, hogy hát akkor elültetem ezt a fát, hogy 25 év múlva lesz. Ez egy nagyon nagy, nem tudok szépen fogalmazni, genyóság, amikor egy idősebb generáció azt mondja a fiatalnak, hogy figyelj, nekem nincsen pozitív jövőképem, és akkor csodálkozok, hogy de amúgy miért bökögeti egész nap a telón? Hát nekünk azt mondták, hogy figyelj, menj és haladsz előre, stb. Olyan problémákat terhelünk rájuk, amit nem igaz. Nem tudjuk, milyen lesz a világ, ezért nem tudok mit tanítani neked, nem kell tanulnod. Ez hazugság. Egy tanárként azt képzeld, hogy milyen legyen az a diák, aki kijön. 2, én se programozást tanultam gyerekként, nem is volt számítógép. De megtanultam gondolkodni, mikor jött a számítógép, megtanultam használni. Tehát miért vagyunk ilyen kishitűek? Miért vesszük el a reményt tőlük? Az, hogy mennyire lesznek gazdagok, egyébként, mint mondtam, a világ gazdasága is nagyobb lesz, és jobb esetben sokkal több pénzük lesz, nyilván még aránytalanabbul fog eloszlani. De már rég nem csak azokban az értékekben mérjük a boldogságot, hogy GDP, vagy az autó, vagy valami, ez nem kényszer föltétlenül, hanem egyszerűen már más dolgok vannak az életben. Szárjuk akkor egy vízióval ezt a beszélgetést, mert ugye korábban utaltál is rá, hogy korábban a történelem folyamán azért különböző generációknak voltak vízióik, és most próbáljunk visszatekinteni addig, amíg mi látunk. Ugye a nagyszüleink, vagy a dédszüleink, mondjuk a háborús generációnak ugye volt egy olyan víziója, hogy ebből a gazdasági válságból és a háborúból ki szeretne valahogy kecmeregni. A szüleink társadalmának, a szüleink generációjának volt egy olyan víziója, hogy újjá akarja építeni a világot. Igen. Nekünk volt egy olyan víziónk, hogy a demokráciát akarjuk újjáépíteni, illetve a nagy technológiai boom bejövetelét készítjük elő, vagy próbáljuk meg valamilyen úton, módon ezt menedzselni. Oké, de mi a gyerekeink víziója? Mi lehet az a vízió, ami összehozza őket, és egy olyan boldog világ felé vezet, amit itt az elmúlt percekben ecseteltél? Nagyon jó kérdés, nagyon tetszik. És azért is jó, mert amikor ilyen negatívumokról beszélünk, hajlamosak vagyunk elfelejteni, mások mit csináltak végig. Tehát gondoljuk végig a második világháború után Európában, amikor szétbombázott városok vannak, és végigmész az utcán, és elvitték a lakosság felét, és nincsenek férfiak, és akkor elkezdik a romokból újra építeni, és akkor 20 év múlva meg beköltöznek az új házakba az új nemzedék. Most meg mi arról beszélünk, hogy van egy rengeteg pocsékolással élő világban. Tehát szórjuk az energiát a világba, a kaját, az élelmiszert kidobjuk, stb. És hogy mennyit veszítünk az élet kegyetlenségének hatása, hogy kicsit kényelmetlenebbül fogok élni. Tehát azért az igazi vízió az, hogy úgy tudunk együttműködni egymással, szinte észre se vesszük, és ezeket az erőforrásokat úgy osztjuk meg, hogy mi boldogan élünk, és közben mégis ezek a háttérben működve erre való az emmi meg a mesterséges intelligencia. A jó vízió az, hogy meg tudjuk menteni a Földet olyan állapotban, hogy tudunk benne élni, és az, hogy az emberiségnek minimum 80%-a nagyon jó körülmények között él. A jó vízió az, hogy az ilyen csapdosásos utóvédharcok, tehát azok az országok, akik látják, hogy tehát nem jó úton járnak, és ezért nem tudom, agresszívak válnak más szomszédok felé, hogy ezek kiderülnek, hogy ezek nem működnek. A jó vízió egyszerűen az, hogy boldogan és jól élünk. Egy nagyon összetett világban fogunk élni, ahol már nem egy középkori ember életét leírtam 200 változóval, egy mai ember életét 1000 változóval írom le egy évét. Tehát, hogy egy nagyon összetett, bonyolult világban fogunk élni, amiben a jó vízió az, hogy igen, már ott az űr, elkezdjük a Marsot terraformálni,
rongyos 500 év alatt meg is lesz. Elkezdjük, mi egy olyan faj vagyunk, aki megoldja azt a lépést, hogy ez a technológiai fejlettség mellett a 8-10 milliárd ember úgy éljen, hogy él, és akkor jön a következő szín, az űr, hold, a terjeszkedés, meg a befelé fejlődés a minőség felé. Oké. 30 év múlva csekkoljuk, hogy mi valósult meg abból, amiről most beszéltünk? Mindenképpen itt nekem ebben csak egy szomorúság van, hogy azt mondta, hogy addig nem beszélünk, mert nagyon élveztem a beszélgetést. Nem, azt akarom mondani, hogy addig sokat fogunk találkozni, de mondjuk 30 év múlva csekkoljuk, kezet rá, jó? Megbeszéltünk. Köszönöm, hogy voltál. Köszönöm, hogy itt lehettem. Remélem tetszett a beszélgetés. Ha ez így van, akkor iratkozz föl a YouTube csatornámra, és kövess az alábbi social média felületeken. Ne feledd, az 1/1 akkor kerek egész, ha te is itt vagy.